Jelenleg is dolgoznak a megbízható minőségi munkát végző szakemberek ennek a nyíregyházi háznak a tetőszerkezetén. Ők hivatalosan is megszerezték a tetőfedő képesítést, vagyis elkészíthetik azt a réteget, amely megvédi a külső időjárási viszonyoktól a szerkezetet, az épületet. A tetőfedőket gyakran egy kalap alá veszik az ácsokkal. Valójában azonban két külön szakmáról kell beszélni. Az ács szakma a szerkezet építésről szól, a tetőfedő is pedig a maga a héjazatra, tehát a szerkezet fölötti részekről. Ez beletartozik a párazárás, hőszigetelés, alátét héjazatok és a különböző cseréfedések. Tulajdonképpen hasonlíthatjuk, hogy egy házon a tervező is kettő dolgozott, tehát több. Van a statikus, aki a szerkezetnek a vázát építi meg, hogy az stabil legyen, erős legyen, és van az építész, tulajdonképpen aki a megálmodott tetőt formailag, esztétikailag szép teszi. A szakember hozzátette, tetőfedőből nagyon kevés van, így gyakran ezeket a munkákat is az ácsok végzik el. Ha azonban egy épület precíz, esztétikus és időt álló tetőszerkezetére gondolunk, bádogosokra és szigetelőkre is szükség lenne. Az elmúlt 5 évben viszont folyamatosan csökkent ezen szakmák iránt a tanulók érdeklődése. Az előző iskola év alatt begyűjtöttük a kezdő adatokat és az iskola év végén aktuális számokat. Hát ez nagyon siralmas. Bádogos szakma, az egyik legszemléletesebb, 12 gyerek tanulta összesen az egész országban, az iskola év elején, és a végén már csak 11. Ez a tetőfedőnél is szemléletes, puskázok, ott 74-en kezdték meg, és 46-an fejezték be. Az ács szakmánál nem ennyire durva a helyzet, de ott is 50-nel csökkent a szám, a szigetelő szakmánál konkrétan nulla. A szakemberek szerint ennek a mélyrepülésnek az egyik oka, hogy félre ismerik a szakmát. Ma már nem egy koszos fizikai munka, hiszen a tetőszerkezeteket számítógéppel tervezik meg, az építkezésen csak egy összeszerelő munka zajlik. Ráadásul az építőiparban dolgozó szakemberek tisztességes fizetést kapnak munkájukért. Egy közepesen tapasztalt ács körülbelül annyit keres, mint egy kezdő mérnök. Ha a jó kereseti lehetőség nem lenne elég motiváló a fiatalok számára, a világversenyeken való részvétel is inspiráló lehet. Körülbelül 30 éve rendeznek ebben a szakmában világbajnokságot, úgyhogy mi Magyarországról is már több alkalommal vettünk részt a világ különböző pontjain tetőfedő világbajnokságon. Hát bevallom őszintén, hogy kezdetben, amikor a 90-es évek elején így Magyarország elindult ezen az úton, akkor nem sok sikert könyvelhettünk el. Az áttörés az a 2000-es évek elején jelentkezett, amikor beférkőztünk a nagyok közé. Itt a nagyok között Ausztriát, Svájcot, Németországot említeném, ahol ezeknek a szakmáknak sokkal régebbre visszanyúló múltja van. Úgyhogy 2001-ben volt az áttörés, amikor Svájcot például letaszítottuk a trónról és Németországot, úgyhogy azóta viszont már folyamatosan érünk el eredményeket szinte minden évben. Tehát én magam 10-szer voltam ennek a válogatottnak a felkészítő, és ebből 5 alkalommal sikerült érmet szerezni. A tervek szerint 2024-ben Magyarországon tartják majd a fiatal tetőfedők világbajnokságát Budapesti központtal.